A humorodat ne veszítsd el, ez a lényeg. Kormányok jöttek, mentek, szóval a kormányok jöttek, mentek, és rengeteg minden megváltozott, hát minden. Ha mondjuk egy kormány elmegy, érted? Csak azt viheti el tőlünk, amit ő adott. Úgyhogy mindenünk megmarad. Láttam egy reklámtrikót, rajta volt, a Fideszre szavaztam, alá más színnel, bocsánat. Mikor a múzeumból átvitték Koronát a parlamentnek, azt mesélték, hogy a király jelölt. Na így jó ezt csinálni, mikor lap ide, lap oda. Na, szóval a király jelölt állítólag beosztott testénként a parlamentben. Bizony. Én reggel láttam egy tévéadásban, ilyen volt a haja. Fölpróbálta, biztos. Amikor a múltkor az MSZP felszívta a vizet, pedig már vízük sincs, na mindegy, kivonultak a parlamentből, azt mondta Viktorka, hogy nem érdekes, a parlament működik ellenzék nélkül is. Igen. Csak erre annak idején rájött Rákosi elvtárs is. A Gőg és Magőg fia. Tudod, mi a különbség az Isten és Orbán Viktor között? Isten nem akar Orbán Viktor lenni. Hát ez... Fidesz nemzetközi osztály. Stop! Eto. Eita kohta. Kotta? Da. Da kotta. Bidi bidi.